Sziasztok srácok, ebben a mai videóban let's play-ezni fogok a húgommal. Sorozat 1. Let's go! De nem értek ki a nevet. Nem is indult az. Nem érdekel. Ami. Narra. Na mindegy, inkább játszunk, mert és üvegtek közepén még jó, hogy nem életünk. Vágjunk fát. Cukornád! Piros festék! Piros lesz az ágyam! Fát én fogok vágni helyetted, igen. Igen. Kell birka, meg vas, hogy le tudjon visszamenni. Legyen emeletes ágyunk! Nem, én csinálok egy süt krumplihoz, egy süt krumpli macskához méltó ágyat. Én tudok süt krumplihoz. Akkor tudta. Oké. Festék? Meg. Na, közben vágunk fát. Én pedig raktam magamnak egy... Megszerzek kaját. Oké. Na, találd már el! Végre. Rágok egy fát, hogy meg csinálni. Itt egy nagy kőhegy. Meg lehet vágni azt. Meg egy bányászó. Ó, de jó szép hely. Csinálok egy ilyet, még egy ilyet. Csak ilyen. Az mi? Abadda. Az mi? Nagyon tudsz generálni Minecraft. De ez mi? Nem tudom. Ez egy hegy. Hol vagy? Nem is ott vagyok. Hol vagy? Máshol vagyok, Méda. Te hol vagy? Itt vagyok. Na, csak eltalálni kéne. Bocsi. Téged megfordulok. Kérnekem. Megvagy. Satard a vas. Keressünk egy kis Mob! kaját. Ha süt krumpli, akkor zombira meg ilyenekre értem. Ugyanis akkor mi Szóval van? süt krumpli. Nem Találtam érdekel. süt krumplikat. Jó, majd te legyőzöd magadnak. Meg majd szerzem magadnak cuccot. Mindenki magának csinál házat. Hey, jó, vata. Ui. Az meghalt? Igen. Szerintem is. Mamilla, ez ott mobilekezés van ott. Na, én mentem. Cső. De ugye ezt a nézők nem értik, hogy tényleg elmondtuk. Az megy a felvétel, akkor mit értenek? De föllopja. Jó, amúgy is magadnak csinálsz ágyat, szóval Nekem amúgy is még kell 5 darab. nekem megvan hol 5 lesz. darab kell nekem. 5. Azon megtenni. És még mindig nem találok bárányt, ami vízi bárány lenne. Bárány! Nem falu. Ez a falu. Meghalsz! Oké, már csak 4 kell.
Úgyhogy most, most itt hogy megyek föl? Na várjál, amúgy is kell követszedni. Mami, Megoldjuk okosba. Azon meg mi a jó? És akkor még ott is vannak fák. Szedtem egy kis követ. De amúgy meg tudsz szerkeszteni már videókat? Simán. Hogyan szerkesztenek, hogyha nincsen szerkesztő képed? De van szerkesztő programom. Ja, de én kaja vagyok. Én nem eszek kajákat. Jó? Én maximum csirkét... És már van szenem. És már van szenem. Yeah. És én pedig én húst azért teszek, de sült krumplit sajnos. Szedjünk egy kis szenet. Tudod, hogy el tudunk hozzá menni szomszéd. Most már nem Nagyon megyek. szerény vagyok. Miért nem tégezem meg a tudod? És nem találok. Azt se tudod, hogy én hol vagyok. Azt se tudod, hogy megölöd magadnak. Sült krumplik vagyok. És én nem mondom, csak sült krumplik. Én megoldom okosba. Följutok. Zsatardavas! Én innen látok. Itt nem De sült krumplik! Ez vas. Sült krumplik! Jó, az nem vas, az csak... Ez csak kis sóder. Megadom magam, ölj meg! Ember, van egy kardot, simán le tud győzni. Hallod? Ennyi. Ettől félek. Te eszed meg azt. Fúj, ne eszem én azt meg. De pontosan ettől félek. Mennek utánam a sült krumpli. Van itt legalább 1000 sült krumpli. És innentől adta játszol. És amúgy tudom, hogy te hol vagy, mert látlak. Szia! Ja. Fönn vagyok ma a tetején. A hegy tetőre. Hát én is ezt próbálok. Menni fel valahova. Óvatosan megyek föl, mert kell a Hogyan kő. jutottál oda át? Oda parkúra? Átugrottam. Oké. Lejövök. És oda átugrok. Jó, már csak csatartovas. Már csak 15 Én föl hónap vagyok a egy hegyen. Minecraft világban. Én föl vagyok a hegyen. Én meglátogatom azt a kis szigetet, jó? Azt a Minecraftos szigetet itt fönt a hegytetőn. Tesó, de az messze van innen. Ez a 8 darab zúzott köz. Nem lesz elég. Ó, mámi. Találok semmit. Nekem Pedig ott van szén. Hát tudom, ez nekem miért kellene? Hát, hogy tudjam majd égetni, és Zsatardavas. elmondom, hogy a szén tudod mire jó? Miért?
lekraftolod blokknak, és tudsz vele égetni. És a blokkal sokkal tovább tart ez a sütéskor, meg égetéskor, mint egyetlen egy darab kis színdarab. Szóval. Oké, és akkor most pakolunk szerintem egy csónakot. Au. Csónak, Én meg egy ágyat. Csónak. Jó. Mindig gyere majd ide föl. De nem bírok felmenni, mert nincsen nekem zsatartavas. Itt szedek füvet. Oké, zsatartavas. Na, felérek. Nem érek fel. Nem bírok bemenni, elnézést. Várjál. Csináltam neked oda egy helyet. Ez az én ágyam. Neked itt van a helyed. Oké, de nekem csak 2 fehér gyapjum van. Az a baj. De nem tudok aludni, mert nekem nincsen ágyam. Akkor nézd, az a blokkot be tud fedni. Kővel. Földet. Azt az egy blokkot. Ott a crafting table-nél. És akkor nem jön be semmilyen. Ez az én ágyam. Tudom. Menj arrébb. Te mit csinálsz? Ja, te egy bányát csinálsz. Elnézést, sült krumpli vagyok. Még nem száradtam meg jól, mert eddig még nagyon zsíros vagyok. Jó, hát valahova oda